És menjünk haza. Hey! És itt van egy vendégem is. Várjál, mindjárt fordul a kamera. A híres. Sziasztok, fiúk, lányok, én Ozi vagyok. És hozott egy ilyen nagy döhönt. És Én meg hoztam egy ilyet. hadd mondjam el, mi Pokémon mesterek vagyunk. Papa. Szerezd meg mind. Gottál, kácsém el! Az lehet befogtam a kamerát. Nem baj, haj, kivágjuk. Rozsda. Já. Lósd a retkes szél, kurva. Na, Pikachu. na, hogy Mehetünk. rólam legyen szó. Menjél elém, akkor te leszel benne. Ott egy autó. Hogy rólam legyen szó. Hát de ne. Most kezdtem. Ozi is tudja már, hogy van egy csatornám. Igaz? Nekem így. Ozinak is van. Nézzétek meg, kurva jó videókat csinál. Yay. Ott egy utca. Ugyebár van már egy ilyen DJ-s videóm, de az csak ilyen próba videó, és véletlen felraktam. Véletlen. Majd lehet csinálunk Pixelmon Go-t, vagyis Pokémon Go-t, de ez Pixelmon Go. És ha az Oli képes lenne rá, leszedhetné ezt a kibaszott Pokémon Go-t. Akkor megfognánk Pikachu-t. Te geszi nagy domb. Ja. És megfoghatnánk Pikachu-t. Szerezd meg, hát mi? Nekem már megvan itt a pólómon. Le is nyomtatta szépen, félragasztotta a pólójára. Na, amit mondtam, Varsádon lakunk. Ezen a Nem kibaszott büdös területen. Ahol sok a Pokémon. Jéj! Nem látszott, úgyhogy nem mosolyog. Úgyhogy... Megy egy repülő! Ozi, videózz le! Repülő! Az nem látszik. Akkor nem látszik, nem érdekel. Vannak itt, Menjél elém. vannak itt fecskék.